Szerencsés napot kívánunk, kedves nézőink! 4 óra múlt körülbelül 2 perccel, élő adásban sorsoljuk a hatos lottó nyerőszámait itt az RTL Klubban. Múlt héten vasárnap nem volt teli találatos a játékunkban, szóval most a második játék héten szerencsés esetben 141 millió forintot nyerhetnek, sok szerencsét kívánok hozzá! Ma is minden szabályszerű lesz, ezért van velünk a Szerencsejáték ZRT Sorsolási Bizottsága, Lovasné Erdély Krisztina az elnök. Jó napot kívánok! És dr. Németh Attila a közjegyző. Jó napot kívánok! Persze ma is megérkezett hozzánk 6 számhúzó, akik a kihúzott nyerőszám 6000 szeresével távoznak a játékból. 30000 forint alapnyeremény most is megilleti őket. Zsófi lesz a segítségemre, és akkor kezdjük a játékot. Első játékosunk Zuglóban él, Endes Vivien. Első alkalommal került be hozzánk recepciós és sportközpontban, és valahová el szeretne utazni ebből a nyereményből. Azt mondta, hogy jobb kézzel és középről húz, ez így is történt. Figyeltem, na nézzük! Hát ez egy nagyon jó kezdet. 43-as lett az első nyerőszámunk a héten, aminek a 6000 szerese egy csodálatosan szép összeg, egész pontosan 258000 forint. Köszönöm szépen! Második játékosunk érkezik, Nagy Károlyt várom, ő is zuglói. A Thália Színház fővilágosítójaként dolgozott nagyon-nagyon sok éven át, és képzeljék el, hogy otthon leégett az elektromos vezetékhálózat, úgyhogy most azt mondta, hogy elemlámpák és gyertyák világítanak, remélem ebből tudunk segíteni, tudunk segíteni. A második nyerőszámunk a 19-es, aminek a 6000 szeresén nagyon jól ki tudom számolni, 114000 forint. Köszönöm szépen! Már is látjuk tehát a nyerőszámokat, illetve az elsőt már látjuk, és 19 a második. A harmadikat Megyasszony játékosunk Szabó Zsolt húzza. Szerencsés Miskolc között található Megyasszó, az építőiparban dolgozik, egy nagy fia, egy nagy lánya van, és májusra várják az első unokát. Jó ide, jó nyerőszámot sikerült kihúzni. A harmadik nyerőszámunk nem más, mint a 33-as, aminek a 6000 szerese nagyon-nagyon jó pénz. Mindjárt megkeresem és kiszámolom, 198000 forint, köszönöm szépen! Negyedik számhúzónk Pásztónél, Dunainé Kertész Nikoletta. Az önkormányzatnál dolgozik, 3 fia van, és a lakás egészen pontosan a gyerekszobát szeretné felújítani ebből a nyereményből, és 2015-ben egyszer a 10-est húzta ki. De most mi lesz az a bizonyos negyedik? Hát a negyedik a 4-es. Nem őszinte a mosolya, azt láttam, de azért a 4-esért is 24000 forint jár, köszönöm szépen! Nyíregyházánél 5. játékosunk, Gabuja Csaba. Csaba imád kerékpározni, 2 lánya van, akik 17 és 19 évesek, és egyszerűen annyit mondott, hogy amit kihúz, azt elkölti. Ez mondjuk egy nagyon nagy igazság. Na nézzük, hogy mit fog elkölteni. 23-as, ez lett, várja meg egy kicsit, jó, ezt kiszámoljuk együtt. 23-as, 138000 forint, köszönöm szépen. Jászberényben él mai utolsó számhúzónk, Kalló Miklós. Gyárigazgató a szakmája, egy fém és műanyag feldolgozó Kft. Élén, és egy országon belüli téli pihenésre költi majd a nyereményt, és nézzük, mi lett az utolsó, na ide jó, 42-es, ez lett az eheti utolsó nyerőszámunk, ami 252000 forint, köszönjük szépen! Kedves nézőink, ilyen gyorsan megvannak a hatos lottó második heti nyerőszámai, nézzük emelkedő számsorrendben. 4, 19, 23, 33, 42, 43. Ha szeretnének számhúzónak jelentkezni, tudják mi a dolguk. Legalább 1500 forint értékben kell venni egy hatos lotot és pályázni a vásárlás hetében. 061-224-2626 a telefonszámunk, és www.szerencsejáték.hu, ez honlapunk elérhetősége. Nézzük a tegnapi sorsolt Joker számot, 270069. A Jokeren nem volt teli találat, így ott jövő héten 55 milliót nyerhetnek. És akkor most minden kiderül, következik a nyertes kereső. A 87 darab 5-ös darabja 168.785 forintot fizet, és most minden kiderül, nézzük. Sajnos nem született teli találatos, szóval tovább halmozódik a hatos lottó főnyereménye. A harmadik játékéten már 220 millió forintért játszhatnak. Köszönjük szépen, hogy velünk tartottak, további kellemes napot kívánunk, viszontlátásra!